sebesség. Én a sebesség. Egy győztes, 41 vesztes. Én veszteseket reggelizek. Sziasztok és köszöntelek benneteket, elérkeztünk a második részhez az autóbemutatókhoz. A német Opel márkát már ismerhetitek, nem csak szedánokat vagy limuzinokat csinálnak, hanem kupékat is. Itt egy Opel Bertolinit fogunk bemutatni, Mannogy Gergő, jó voltában! Itt vagyunk is tehát megnézni, megszakérteni ezt a gépjárművet. Itt van velem Gergő, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásomat. Sziasztok, szia Imike! Üdvözöllek, tisztelettel, szia! Én is. És akkor most kérdezzünk, hogy milyen okból Opel, milyen okból került hozzá, és mi volt ez az út, hogy hozzád kerüljön ez a gép? Hát ez úgy kezdődött, ez az Opeles téma, meglett a jogosítvány, aztán nézegettük, hogy milyen autó legyen. Én gondoltam, hogy legyen akkor kezdésnek egy olcsóbb kategórián egy ilyen autó, egy Suzuki Swift. Például, mint a nagyok általában azzal kezdenek, Így igen. van, mondom, hát hagyd legyen, mondom, kezdések teljesen jó lesz. Nézegettük a neten, Marketplace, meg minden. Utána szembe jött velünk egy ilyen G-Astra. Az első látásra majd csak szerelem lett. Utána elmentünk megnézni, abba a turba csak, hogy nézzük meg, de amúgy nem feltétlenül hoztuk volna el. És arra jutottunk, hogy végül elhoztuk. Téged az ugyanezzel az autóval, de aki jobban ismer, az már tudja, hogy ez nem az az autó. Mi a különbség és mi a szokatlan? Mesélj egy kicsit az autóról. Hát az legelső G-Astra, amit megvettünk, rögtön majdnem, hogy meglett a jogosítványom, az egy 1.8-as motor, szívómotorral volt, ugyanebben a színben, szinte teljesen az, csak az nem volt full extra. Nem volt buktató tető rajta, nem volt benne fedélzeti kompjúter, meg igazából nagyjából ennyi, amilyen műszaki adatot, amit gyárilag beleraktak, szóval nagyjából ennyi. Ez már annyival különlegesebb ez az autó, mint a másik, hogy ez már az egyen sportosabb, magyarán már mondhatni, hogy az OPC kivitelű, de mégse az, mert majd csak, de ebben már 2000 turbó benzinmotor van, kicsit meg van okosítva, mert már nem gyári teljesen Mit az lehet autó. tudni erről az okosításról, nyilatkozol le erről? Hát motorikusan rátérve, az van a turbója, be van hibridelve, aztán van egy kovácsolt dugattyú benne, meg van egy kevlár kuplung, nagyjából a motor az ennyibe merül ki, mert nagyjából a többi az gyári. Aztán lett rátéve egy downpipe, onnantól egy 60-as rendszer, sport középdobbal, sport végdobbal, a végén van egy cutout szelep rajta, nagyjából még van rajta egy ültetés, egy ültetőrugó, meg egy felni. Nagyjából ennyibe merül ki nagyjából az autó. Meddig volt nálad az előző autód? És mi az, ami meghozta annak a gyümölcsét, hogy az előző ugyanilyen kupédet lecseréld erre? Őszintén ez onnan indult el, már megvolt ez az autó nagyjából szerintem több mint egy 3 éve. Aztán 2022. novemberében történt egy kis baleset a másik autóval, szóval onnantól kezdett el vacilálni, hogy most mi legyen azzal az autóval. Vagy eladjam, vagy maradjon, vagy megcsinálják, meg ez az, meg amaz. A majd csak ránézés, és sokan azt mondták volna, hogy TK, nagyon csúnyán nézek ki, de az végül meg lett csinálni, és onnan indult, mert onnan volt majd egy fél éves kiesés az autóval, még állt. Aztán onnan nézegettem, hogy mi legyen tovább, mert nagyon sokszor volt ideig, hogy na most én el fogom adni, ott veszek egy másikat. Nagyon sok autókat nézegettem, de mivel már eltelt már ezzel az autóval már 2 év, annyira beleszerettem, hogy már nem tudtam volna engedni nélküle.
végül meg lett csináltatva. Utána már azelőtt is már nézegettem, hogy már ebből a full-fullt akartam kihozni, amit lehetett kapni még 2002-ben is, ez a 2000 turbóbenzinnel. Szóval egy fél évig állt az autó, és utána már kezdődtek a folyamatok vele, hogy megcsinálják, addig ugye én nagyon sokat nézegettem az internetek, hogy mi legyen. Szembe jött velem ez az autó a Marketplace-en, szinte egyetlen, amit lehetett látni az interneten, még egy ugyanebben a színben, ugyanezzel a felszereltséggel, még nem láttam ilyen autót. Szóval arra jutottam, mondom, most vagy soha, most elmegyünk megnézni, vagy nem, most elhozom, vagy nem, de úgy döntöttük, hogy elmegyünk, és úgy sikerült, hogy el is tudtam hozni. És így mióta van nálad egyébként, mióta is használod? Hát ez durván május óta használom ezt az autót. Milyen élményeid, véleményed van róla? Azért egy álom vált úgy valóra neked azzal, hogy ez most nálad van, amilyen felszereltségben nálad van, amit te is elmondtál, hogy erre vágytál úgymond. Mit tudnál kiemelni pozitívan az autóban? Mi az a sok emlékek például, vagy vélemény, ami pozitív, és mi gondolom azért, mint egy autónak mindig van egy negatív vélemény róla. Milyenek a negatív vélemények, és ezt a kettőt így ha elmondanád? Hát negatív véleménnyel kezdve, hát annyit tudnék elmondani nagyjából negatívból, hogy az ültetés miatt nem olyan komfortosak az utak, a magyar utakhoz képest. Nagyjából negatív, az ki is fújt. Élmények kapcsolatban amúgy hát elég sokat mondhatnék, de már csak az az élmény, az a menet teljesítmény, amit most le tud adni ez az autó, szóval azt úgy nem lehet elmondani. Beleülök szomorúan, akkor már úgy szállok ki belőle, hogy mosolygok mondjuk például. Amit a szélvédőn láttak az nézők, ott egy VIP-s matrica az országos tuning találkozóval kapcsolatban, azért ezek a helyek mostanában ki vannak maxolva. Mik a tervek a jövőben az autóval? Mi az, ami kicsúcsosodott már ez az autó, vagy még egy csiszolatlan gyémánt a te szempontodból? Szeretnél még valamit változtatni rajta, dolgozni rajta, hogy ez a bika egy még bikásabb legyen, vagy most már tényleg eljutottunk arra a szintre, hogy ez egy kurva nagy bika? Hát én szerintem ezt nagyon sok ember nevében is el lehet mondani, aki ezzel foglalkozik, tuningolt autókat csinál, meg építi, szerintem ez sosincs kész egy autó szerintem, vagyis én így tudnám mondani. Ez a tiédről is elmondható egyébként? Vagy? Ez nyilván elmondható, ez sincs kész, nagyon nincs még kész, nagyon sok mindent kéne még rajta csinálni. Nagyon sok apróság is van, amit kell. Szóval ez a jövőben, a tervek amúgy nagyon sok minden van, mind motorikusan, mind külsőleg, mind bármi, amivel lehet kapcsolatban egy autóval. Teljesítményben is akarok majd a jövőben majd felfele lépni még, mert nagyjából amúgy, mint ahogy lehet hallani sok embertől, hogy sose elég, mindig azt érzed, amikor mész az autóba, hogy gyenge, az csak majd menni akarsz mindig felfele. Szóval amúgy nagyjából ennyi. Utolsó kérdésem, Gergő, utána ígérem, tiéd a pálya, elmondhatod, mi a helyzet. Ez egy 2002-es autóról beszélünk. Mi az a komfort, amit tud ez az autó nyújtani, mind belül, mind kívül? Belülről 2002-ben már bőr belsével adták ki, ülésfűtéssel, csak elől a két első ülést. Raktak bele egy fedélzeti kompjútert, ami egész sok adatokat is tud mutatni. Még annó, de már frissíteni kellene, tudna navigációt is. Nagyon a pillanatnyi fogyasztást is, meg még nagyon sok mindent. Utólag lett bele szerelve egy turbónyomásmérő, egy analóg, meg lett egy menet közben adatokat író kis műszer, ami tud olajnyomástól kezdve fordulatszám, ugyanúgy turbónyomást is tud mutatni, fűtővíz hőfokot is. 22 éves autóról beszélünk, azért szerintem megállja a helyét a maiak között. Hova tudnád rangsorolni osztályonként? Hova tartozik ez az autó? Azért már szerintem üti a tuningos osztályokat, nem az átlagautó. Ez, amit itt látunk. Így gazdaként mit látsz egyébként, hogy ez már azért kitűnik a többi személygépkocsi közül? Azt tudom mondani ezzel kapcsolatban, hogy kitűnik, de amúgy még én mindig azt mondom, hogy az átlag autónától egy kicsit fentebb van, de amúgy még a tuningtól az még nem nagyon ment bele. Én úgy látom amúgy már, hogy kitűnik, mert nyilván a színe miatt is, hiába gyári szín amúgy, mert sokan azt gondolják, hogy nem, de szerintem amúgy még azért van még hátra még ezen, hogy még tényleg úgy benne legyen, mint a rendes tuningolt autók. Köszönöm az interjút, nézzük az autót. Én is köszöntem.
Ebbe egy Z20 LED motorkódú 2000 turbó benzinmotor található, ami már nem gyári, már egy kicsit hozzá lehet nyúlva. Mondjuk például a turbós be lett hibridelve, van rajta egy 7 literes intercooler, ami át van csövezve, van benne egy kovácsolt dugattyú, de azon kívül a motor belső az teljesen gyári. Van, mint látható, egy sportlégszűrő. Nem látható, van benne még egy kevlár kuplung, nagyjából itt ki is merül a motor. Lehetne látni, itt van rajta egy 60-as downpipe, ott lesz lent a turbótól. És 60-as downpipe, onnantól megy egy 60-as cső, egy sport középdobbal és egy sport végdobbal, ami van egy cutout szelep. Majd a kipufogóra hátul kitérünk egyébként. Még nem gyári, a szelepfedő is le lett fújva szinte majd csak a gyári színére. Sajnos nem teljesen tiszta az autó, de használva van. Napi használatban lévő autó egyébként. Úgyhogy de teljes mértékig oda van rá figyelve. A cooler az itt helyezkedik el, a lefújó szelep az meg ide lett téve. Itt fütyül jó nagyokat, amikor kell is neki. Gergővel beszéltük pont, nem is tudom, valamelyik héten, hogy itt ha benéz a kamera, itt látszódik, hogy külön úgymond beáramlása van a levegőnek, hogy jobban hűljön a fék, ha jól mondom. Ezt inkább itt lehet, a koptatónál van ez kialakítva. Itt van egy elvezetése a féktárcsának a hűtésére is. Magyarán már ezt gyárilag figyeltek arra, hogy valamennyi kis áramlatot kapjon és jobban hűljön, ha olyan körülmények között van használva az autó. Értem a múltkorában, hogy ugye a klíma az autóban nem úgy funkcionál az átalakítások miatt, mi miatt nem funkcionál úgy? A cooler miatt, mivel nem lehetett visszatenni a gyári ventilátorját a hűtőnek, a klímahűtőnek, ezért úgy nem funkcionál annyira jól a klímája, de hát úgy vagyok vele, hogy valamit valamiért. Hát inkább meleg lesz, mint hideg. Így van, így van. Hát ez nem is arra lett Tervezve. hogy most itt majd mindig klímával üljünk ott bent a jó hidegbe. Hanem a szépség, teljesítmény, van, valamiért, lehúzva amit te is mondtál, így van. Hagy szóljon. Fényszórók azok? Teljesen gyári, xenonos fényszórók, teljesen gyári, Hella márkájú, ez teljesen gyári, ami már nagyon ritka és amúgy jóval van keres. nagyobb ez, mint a gyári, nem? Peremesebb. Peremesebb, igen, de a mérete az ugyanannyi, 17-es, 17 szóllal jött ki gyárilag is, csak már nyilván ez már gyári alufelnie, hanem ez egy OZ Ultra Leggera 17-es felni. Meg a gumiban is, meg a felnében is nagyjából olyan 3000 km lehet. Mögötte található egy, hát azt mondanám, hogy gyárinál kicsivel nagyobb féktárcsa, sportféktárcsa, de pontos adatokat nem tudok mondani. Jól láttam rajta, hogy lyukacsos egyébként a féktárcsa is? Így van, ez is már a hűtés szempontjából már, ha véletlenül kikerülne egy pályanapra vagy valamire, akkor na, ne melegedjen el. Hát és a nagy teljesítményt azért meg kell állítani. Így van. Hogyha kicsit fentebb haladunk az autóba, vagy az autón, látható felül, hogy tető mozog. Így van. Hát ki hogy hívja, ez a buktató tetős, vagy napfénytetős, ki hogy hívja, most pontos megnevezést nem tudom, de ez gyárilag lehetett kérni. És az mennyivel tudja kiegészíteni a komfortérzetet, ha már a klíma ennyire nem feltétlenül dolgozik? Amúgy sokat nem tesz hozzá, mert amúgy ez is úgy lett kialakítva, hogy nagyjából széláramlat ne jöjjön be, mert itt hogy megdobja a szelet, itt ez tovább viszi, szóval nagyon amúgy nem jön be, de amúgy nyilván az érzés megdobja, amikor csak kinézel, azt meglátod, hogy süt be a nap, vagy ilyesmi, szóval egy cabrio feelinget azért ad. Az valamennyi, nem teljesen, de azért ad valamennyit hozzá. Az ember, hogy nem gyári autóról beszélünk, viszont itt már ha a hátulját nézzük az autónak, akkor látunk egy óriási, fogalmazhatunk úgy, hogy kályhacsöve? Hát majd csak lehet úgy fogalmazni. Ami, hát amúgy tényleg észre lehet venni, hogy nem gyári, szerintem az csak a kipufót lehet megemlíteni, mert a szárny is teljesen gyári. Ugyanígy lehetett kérni a gyárban, amikor még kihozta az első tulajdonosa. És magyarán csak ahogy említetted, a kályhacsi, ami kitűnik, hogy nem gyári, az egy, ugyanúgy mondtam, egy nyitott rendszer, egy dob, aminek még lett egy kiegészítése, mert ez előrefele nézne ki a csöve, csak ez egy kiegészítő, magyarán két, ami megdobja, hogy most így felfele nézzen. Pufogóhoz a hátsó dobbal lett szerelve egy pillangószelep, ami innen vezérelhető ezzel a kulccsal, lehet nyitni meg zárni. Nagyjából amúgy ilyen alapjáraton szinte nem lehet
hallani, hogy mennyit tesz hozzá, de én főleg inkább amikor teljesítményem van, mondjuk megyünk vele, akkor jobban érezhető, hogy mondjuk a pillangószelep nyitásra nyitva van, vagy szinte majd csak zárva van. Mint a futár Suzuki-kat. Így van. Az ajtóban mik találhatóak? Az ajtók van, akkor már visszacsukom. Nagyjából amúgy található az ablakemelő kapcsolója, itt kintébb található a visszapillantónak az állítója, elektronikusan ugyebár természetesen. Térjünk rá a kormányra, Gergő. Látható, hogy nem egy átlagos Opel kormány. Ez így is van, hogy mondani kell, ez nem egy gyári sima Geosztrának a kormánya, de ez annyiba merül ki, hogy ennek azért másabb, vannak ilyen kitüremkedések a gyárihoz képest, ezért is nevezik OPC kormánynak. Nagyjából amúgy a közepe az szinte megegyezik egy sima hagyományos mezei Geosztrával. Ami még látható, vannak ilyen multikormánya, amivel lehet állítani a fedélzeti kompjúternél. Ami ahhoz képest 22 éves létére elég sok adatokat tud mutatni. Itt például, hogy ki lehetett itt rakni a pillanatnyi fogyasztás menet közben. Nagyjából itt írja, hogy milyen rádiót fog, amit be lehet állítani. Itt lehet tovább menni, például itten a rádióhoz kapcsolódnak ilyen sok beállítások. Itten lenne egy ilyen CD beolvasó, hogy például milyen CD van beletéve, itt ez felismeri, és akkor kiírja, vagy még lehet kép is ad hozzá, azt még nem próbáltam. Itt lenne a navigáció, ugyebár csak ezt újra kéne frissíteni, mert már ez elavult. Szóval nagyjából itt ennyibe, itt még mutat adatokat például, hogy hány kilométer lehet még megtenni vele. Ilyen trippeket, hogy mennyit ment mondjuk az autó. És mutat 100 km. Így van, azt is mutatja, hogy 100 km-re mennyi volt az átlagfogyasztása az autónak. Azért egy 22 éves autóról beszélgethetünk, ahhoz képest szerintem teljes mértékig megállja a helyét. Persze, így van, én is így gondolom, hogy ahhoz képest 22-es létére amúgy le a kalappal elértem, úgyhogy ennyi mindent tud amúgy az autó. Menjünk is tovább. Itt mit látunk? Ezt még ha jól látom, ez a gyári fejegységről beszélünk? Így van, ez a gyári fejegység, ami már ez is mondhatni majdnem egész ritka amúgy, ami benne van így az autóban, mert nagyon sokan kicserélik, de szerintem én úgy vagyok vele, hogy benne is hagyom, mert ez így fog majd sokat érni, meg egyre ritkább is lesz. Alatta található a kézzónás digitklíma. Nagyjából erről ennyit tudok elmondani, sokkal többet nem tud, mint egy másik autóval, de inkább ami alatta található, az már kicsit érdekesebb. Az már nem gyári, az már utólag van beszerelve. Egy analóg turbónyomásmérő óra van benne. Meg van egy, ami menet közbeni adatokat lehet olvasni. Például fordulatszámot, töltőnyomást. Visszatérve, amit még nem mondtam, a turbóhoz kapcsolódik, a 0,7 báron működik a turbó, annyit tölt. Még itt lehet folytani, mondjuk van több ilyen lapja, amit most lehet itt pörgetni, itt lehet 4-ig. Itt mutatja még a hűtővízfokot, itt látható a kipufogó hőmérséklet. Itt mutatja még a töltést az akkumulátornál. Nagyjából még ami érdekes lehet, itt mutatja az olajnyomáshoz, lehetne visszatérni, meg ugyanúgy egy töltőnyomást. És ugyanúgy a turbónak a töltőjét. Visszatérve még alább is lenézhetünk. Szerelték a bőrülésbe ülésfűtéseket. Szóval ahhoz képest, hogy nyáron is meg lehet sülni benne, de legalább ha valaki télen használja, akkor nem fagyik bele. Mert még között található, hogy lehet kikapcsolni a kipörgésgátlót. Kipörgésgátló által mennyire vezethető az autó nagy teljesítményen? Hát, azt kell, hogy mondjam, hogy 1-es, 2-es fokozatban azért ott teltekeri, szóval ott nagyon taparás nincsen, de onnantól már 3-astól azért már látványosabban, jobban elindul az autó. Ezt az autót egy 5 fokozatú váltóval szerelték, plusz egy rakétaüzemmóddal, amit látható.
Szóval ottan már azért ügyesen kell játszani az autóval, mert ottan reptér kell már neki, a Liszt Ferenc reptér. Gergő, szerintem nagyon kíváncsiak itt a videó vége fele arra, hogy beszéljünk olyan dolgokra, amik egy autó tulajdonos kell, hogy tudja, milyen a fogyasztás az autónak. Nyilván ez a teljesítményhez már azért az autónak fogyasztani is kell a üzemanyagot, szóval amúgy nagyjából városi fogyasztás, amit most ki is írt, az egy 11,12 litert nézzük úgy, 12 litert teszik szám. Mondom, hogy amúgy, amit tud, szerintem ez még bele is fér amúgy, nem olyan nagy fogyasztásnak látom én amúgy, mert amúgy szinte napi használatban is lehet használni. Szerintem fogyasztásról beszéltünk, átbeszéltük szinte az egész autót, és most jön az a rész, hogy szerintem mindenki kíváncsi arra, miután megnézte ezt a videót, hogy az autó jelen pillanatban mennyit ér nyilván. Ez az autó 500 000 forintot ér. Ezt nem kisípolod? Köszönjük szépen srácok a figyelmet, mindenkinek a figyelmét, aki végignézte ezt a videót, hogyha szeretnétek még ilyen tartalmat. Mindenféleképpen kövessetek minden social media felületen, nyomjátok meg a csengőt, illetve a feliratkozást. Gergő, köszönöm szépen, hogy bemutattad ezt a gépsárkányt. Én is örültem, köszöntöm, hogy elhozhattam. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat, remélem még találkoznak a kedves nézők veled a videóba, bármilyen okból kifolyólag. Így van ez. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Legyünk már benne, eddig már. Próbáld már meg, hogy ne legyünk, de tudom izélni? Itt tudod. Mutasd. Ezzel tudod izélni, ezzel tudod. Igen. Így. Aha. De fasza legyen. Meddig legyetek benne, mit mondtál? Kb. Így derékig. De akkor meg az autó nem látszódik De úgy? megyünk fogunk az autóval, tessék gyere kamerával és látszódjon minden az a lényeg. Jó. Mehet? Ő. Most ki tudod vágni? Persze. Mondja csak, nem zavar engem, nem? Várjál. Jó, még lökjed, ameddig bírja. Hátsó kipufogós, teljesen így néz neki, mert van egy kiegészítő eleme, ami feltépozza az egész kipufogó. Nagyon ilyen De így jó. úri emberesen beszél, hogy mondjam azt a Akkor szokásos. beszélgetünk. Akkor forgass egy kicsit elrébb. Várjál, mindjárt benézem. Beállít. De én meg benne vagy a kamerában már. Nagyon. Várjál. Így. Vagy maradjon, vagy megcsináljuk, meg ez az, meg az. Aztán adjatok kinni, meg fogjuk számot kapni még 2002-be is, ez a 2000 turbó benzinnel, szóval eléggé sűrűn. Bazdmeg, mit csinál? Aztán ügyezzel szarvad. Itt látszik eléggé. Jó sok vág. Hozhattam az autót, bemutathattam. Én köszönöm szépen a meghívást. Vagy nem, én így tartom még tégedet, nem te engem. Jó, geci, jó. Jó. Már csak 10 másodperc. Oké, na. Jó, oké.